Az előző részben megnéztük, milyen műszerek vannak a december 24-én induló James Webb űrteleszkópon, illetve azt is, hogy ezek hogyan működnek majd a Földtől körülbelül 1,5 millió kilométerre. Most nézzük meg, hogyan érkezett meg ennél a 1,5 millió kilométernél is hosszabb úton az űrteleszkóp az ötlettől az indítóállomásig, de itt se álljunk meg, és nézzük meg, mi fog történni az indítás után. Szemeket az égre, indulunk! Ahhoz, hogy a történet legelejére utazzunk, több mint 30 évet kellene visszamennünk az időben. 1989-ben a NASA, azaz az amerikai űrhivatal egy tudományos megbeszélést indított azzal a céllal, hogy megvitassák a Hubble utódjának szánt űrteleszkóp legfontosabb paramétereit. Igaz, a Hubble ekkor még csak a földi teszteken vizsgázott, az űrhivatal számára viszont fontos volt az előrelátás. Ugyanis a ma már csak öreg motorosnak becézett távcsövet a projekt legelején 2005-ben tervezték nyugdíjazni, tehát ha azt szerették volna, hogy a nyugdíjazás pillanatában vagy csak 1-2 évvel rá már az űrben legyen az utód, akkor elengedhetetlen volt, hogy legalább 10, de inkább 15 évvel előtte már elkezdjék az egyeztetéseket. Ekkor még csak egy fejlettebb verzió kialakítása volt a cél, illetve az, hogy mindenki egyetértsen az elvárásokkal. Eleinte csak egy 4 méter átmérőjű főtükörrel ellátott verzióban gondolkodtak, ami a Hubble főtükrének átmérőjének körülbelül a duplája. A tervet megvalósíthatónak titulálták, amihez elsődlegesen $500 millió költségvetést szavaztak meg, ahol érdemes megjegyezni, hogy a Hubble ekkorra már átlépte a $1,5 milliárd költséghatárt. Az új teleszkóp indítását 2007-re tervezték, bízva abban, hogy a Hubble ekkor még működőképes lesz. Ezután 1996-ig szinte semmi nem történt az ügyben, ami érthető, hiszen az 1990-ben felbocsájtott Hubble hibásan jutott a világűrbe. Így 1994 elejéig az sem volt kizárt, hogy az egész Hubble projekt csődöt mond. Ma már tudjuk, hogy az 1993. decemberében eszközölt első nagy javítás csak az első nagy ugrás volt a Hubble életében, de közel sem az utolsó. Igaz, egyre betegesebben, de a mai napig küldi a tudományos megfigyeléseit a csillagászoknak. Tehát a 90-es évek legelején a mérnökök inkább a Hubble-lel foglalkoztak, mintsem az utód terveivel. Tehát 1996-ban, amikor a Hubble újra sinen volt, végre zöld utat kaptak a mérnökök a Next Generation Space Telescope, azaz a következő generációs űrtávcső megtervezéséhez. Ekkor már konkretizálták a teleszkóp legfontosabb tulajdonságait. Az eszköznek nem a látható fényspektrumában, hanem az infraközeli tartományban kell működnie, és a nap-földrendszer L2-es Lagrange pontján fog üzemelni. A pályázatok alapján végül a NASA a TRW céget bízta meg az építéssel még 2003-ban. A szerződés legalján immár $825 millió szerepelt. Itt már feltétel volt, hogy minimum 6,1 méter átmérőjű elsődleges tükörrel rendelkezzen, illetve az indításra szánt határidő is meg volt szabva. A teleszkópnak 2010 vége előtt az űrbe kell kerülnie. A TRW céget később a Northrop Grumman vásárolta fel, aminek jogelődje többek közt az Apollo program holdkompjait is gyártotta. 2002-ben a projekt új nevet kapott, innentől hívják James Webb űrteleszkópnak a szerkezetet, amit a NASA második adminisztrátoráról neveztek el. Ő volt az, aki a holdra szállások korában igazgatta az űrhivatalt, és mindent megtett annak érdekében, hogy a NASA-nak ne kizárólag a holdra szállás legyen a célja. Az ő törekvéseinek köszönhető, hogy az egész Apollo program alatt mérhetetlen mennyiségű új csillagászati és űrkutatási tudás birtokába jutott az emberiség. Ha csak Kennedy múlott volna a dolog, talán az első holdra szállás után le is húzták volna a rolót, de a bolygókutatók, csillagászok és persze James Webb ezt nem hagyta. Így ha már lehetőség volt arra, hogy a felszínről vizsgálhassuk az égi kísérőnket, akkor megpróbálták ebből a lehető legtöbbet kisajtolni. Ma már tudjuk, hogy a 6 sikeres landolásból származó adatok milyen mennyiségben gyarapították tudásunkat a holdunkról, a bolygónkról, de lényegében az egész világegyetemről.
A mérnökök 2005-re a teljes James Webb projekt újratervezését kérték, ugyanis a korábbi megvalósíthatósági tanulmányok több helyen is légből kapott információkra épültek. Az előtanulmányokban ugyanis olyan szerkezetek költségeit is behatárolták, amik 1989-ben még csak a képzeletben léteztek, így pedig nagyon nehéz megépíteni egy teleszkópot. Az újratervezés után a NASA is belátta, hogy a megkötött szerződés fizikailag megvalósíthatatlan, ezért nagyszabású átszervezésbe kezdtek. Az újabb vizsgálatok alapján az űrteleszkóp megtervezésére, tesztelésére és megépítésére $3,5 milliárd szánt az űrhivatal, a 10 évesre tervezett működésre pedig további $1 milliárd különítettek el. Ezután az Európai űrhivatal, azaz az ESA is csatlakozott a projekthez 300 millió euróval, ami nem csak anyagi segítséget jelentett, hiszen az európai óriás gyártja a James Webb egyes műszereit, illetve ő vállalta az űreszköz célba juttatását, azaz a távcsövet indító Ariane 5 rakétát is az Európai űrhivatal állja, építi és üzemelteti az indításkor. Később a kanadai űrügynökség is társult $39 millió hozzáadásával a projekthez. Az indítási ablakot, azaz azt az időszakot, amikor az űrszonda a levegőbe emelkedik, szintén megnyújtották. Az új céldátum 2011 és 2013 közé került. 2007-ben egy újabb jelentős mérföldkövet hagyott maga mögött a projekt. A 10 kritikus technológiai újításból 9 sikeresen vette a fizikai koncepciót ellenőrző teszteket. Ez azt jelenti, hogy a 10 olyan berendezésből, amiből még sosem került egyetlen darab sem az űrbe, 9 megvalósítható, és biztosan működőképes lesz a teleszkóp üzembe helyezésekor. Ez már elég volt ahhoz, hogy a mérnökök megkezdjék az aprólékos, az űrteleszkóp minden porcikájára kiterjedő tervezést. 2008-ban elfogadták a legtöbb tervet, de a költségvetés már is átlépte az üzemeltetést is magába foglaló $4,5 milliárd. Ekkor még 5 milliárdos összköltséggel számoltak, de mint később kiderült, ez a költségkeret is nagyon hamar kevésnek fog bizonyulni. 2009-ben sorra készültek el a berendezések végleges tervei, a felülvizsgálatok után pedig engedélyt adtak az első elemek gyártására és tesztelésére. Így 2010-ben már a legelső tesztalkatrészek gyártása is elkezdődhetett. A James Webb űrteleszkóp végre elkezdte kinőni a kétdimenziós terveket, és hamarosan fizikai formát öltött. 2010 áprilisára újabb időbeli és anyagi módosításokat kellett eszközölni. A költségvetés tervezete átlépte a $6,5 milliárd, az indítást 2015-re halasztották. A mérnökök tudták, hogy az eredeti költségvetés nem fogja fedezni a gyártás sem, nemhogy a teszteléseket. A tesztelés nélkül pedig nem érdemes útnak indulni, ahogy ezt már a Hubble esete is bizonyította. 2011-ben a teleszkóp a valaha volt legmélyebb gödrébe került, amikor is komolyan elgondolkodtak az egész projekt törlésében. Végül megszavazták a folytatást, igaz, ehhez a költségvetés további emelésére és az indítási ablak kitolására is szükség volt. Ez a már híressé vált NASA spirál jelenség, amit akkor szoktak emlegetni, amikor egy projektbe már annyi pénzt beleöltek, hogy már nem érdemes leállítani. Így igaz ugyan, hogy az egész misszió újabb és újabb költségeket fog felemészteni, viszont az ablakon kidobott $5 milliárd már semmi nem lehet rosszabb. Az új cél $8,7 milliárd lett, az indítást pedig 2018-ra csúsztatták. 2012-re elkészültek a főtükrök, és a teleszkóp más berendezései is, megkezdhették a kritikus eszközök teszteléseit. Ugyanis az összes berendezést tesztelni kell vákuumban, -270 Celsius fok körüli hőmérsékleten, ahogy +150 Celsius fokon is. Minden egyes alkatrésznek ki kell bírnia az indítással járó megrázkódtatást és a gyorsulásból eredő G-erőket. 2013-ban megkezdték a napellenző pajzs fejlesztését. 2014-ben elkészültek a legfontosabb szenzorokkal, 2015-ben pedig megkezdték a tükrök egymáshoz illesztését. 2016 tavaszán befejeződtek a főtükör extrém hőmérsékleten történő tesztjei, illetve azok vibrációs terhelési vizsgálatuk is. A 6,5 méter átmérőjű főtükör minden eleme remekül vizsgázott, ám még ugyanebben az évben decemberben az egyik szenzor tesztjén hibát véltek felfedezni.
Nem tudták, hogy tervezési vagy építési hibáról van szó, sőt, még abban sem voltak biztosak, hogy a befolyó adatok valóban hibára utalnak. A szigorú teszteket ezért újra el kellett végezni. A hibát végül kijavították, és 2017-re az utolsó műszeres egység is elkészült a teleszkóphoz. Az egész berendezést Houstonba, a Johnson űrközpontba szállították, hogy egy hatalmas vákuumkamrába teszteljék tovább az összeszerelt egységet. Nem lacafacáztak, a teljes szerkezet napokat töltött vákuumban, ahol a hőmérsékleti skála teljes spektrumát megtapasztalhatta. Közben persze folyamatosan tesztelték az egyes berendezéseket, hogy még a Földön kiküszöböljenek minden esetleges problémát, amivel az űrteleszkópnak meg kéne birkoznia odafönn. 2018-ban a hővédő napfénypajzs kábelezésein repedéseket fedeztek fel, ugyanis a hőtágulást nem viselték túl jól a vezetékek. Kiderült, hogy cserére szorulnak, így az indítást 2020-ra csúsztatták. Még ugyanebben az évben a folyamatos ellenőrzéseket tartó független vizsgálóbizottság olyan hiányosságokra hívta fel a figyelmet, mint például több laza csavar, amik alapjaiban rengették meg a bizalmat az űrteleszkóp működő képességét illetően. A teljes szerkezet legaprólékosabb újbóli átvizsgálása több mint $500 milliárd került, de ez elkerülhetetlen volt. Végül 2019. októberére a teljes szerkezet elkészült, és minden alkotó része átment az összes tesztem. A James Webb űrteleszkóp végre készen állt a szállításra és a végső indítás előtti tesztekre. Az indítást 2021. márciusára tervezték, és mindenki biztos volt benne, hogy most már semmi sem jöhet közbe. És akkor bum! Jött egy világjárvány, ami nagyban megnehezítette a teleszkóp felkészítését. A szabályozás betartásával még ma sem tudták volna felkészíteni az űreszközt az indulásra. Viszont mivel a laborokban amúgy is rendkívül szigorúak a követelmények, gondolok itt a védőruhákra, hajhálókra, maszkokra és kesztyűkre, ezért a felkészítési folyamatok folytatódhattak. Persze csak kisebb létszámban és rendszeres vírustesztelés mellett. A teljes költségvetés immár $9,7 milliárd rúgott, sosem készült még a világon ilyen költséges űrteleszkóp. Végül 2021. október 13-án 16 napos tengeri utazás megtételével megérkezett az indítás helyszínére a James Webb űrteleszkóp, ahol megkezdték az űreszköz utolsó tesztjeit. A cél december 18-án az űrbe juttatni az elkészült távcsövet. Az idén ősszel lefolyó vizsgálatok alapján az űrteleszkóp és az őt szállító Ariane 5 rakéta is készen állt az indításra, így megkezdhették a gyorsító rakéta végszerelését. Ám november 24-én váratlan közleményt bocsájtott ki az amerikai űrhivatal. Az űrteleszkópot felkészítő Ariane Space mérnökei hibázhattak, ugyanis az űreszközt a rakéta szállító platformjához erősítő egyik tartósaru kioldott, ez pedig vibrációt okozott az űrteleszkópnál. Bár a 16 napos tengeri utazás során több szenzor is folyamatosan mérte az űreszközt ért hatásokat, ezeket a szenzorokat a célhoz érkezve leszerelték, így nem tudták minden kétséget kizáróan megállapítani, hogy az űrteleszkóp sérülésmentes. És mi következik ilyenkor? Természetesen egy újabb halasztás, ám ezúttal szerencsére csak pár napról van szó. Az új céldátum december 22-e. 2021. december 7-én megerősítették a hírt, miszerint az űrteleszkóp üzemanyagtartályait feltankolták. Az űrtávcső közel 160 liter hidrazint és majdnem 80 liter dinitrogén tetroxidot használ majd a manőverezésekhez. Ez egy hipergólikus rendszer, azaz nincsen szükség bonyolult gyújtóberendezésekre. Ha a két anyag az égéstérben összetalálkozik, azonnal reakcióba lépnek egymással, és nagy mennyiségű gáz létrehozva elégnek. A videóvágás alatt 15-én érkezett a hír, miszerint a Webb teleszkóp kommunikációs rendszerében kisebb hibát véltek felfedezni. Emiatt az indítást újabb 2 nappal december 24-ére tolják. Számomra ebből is az szűrhető le, hogy semmit nem bíznak a véletlenre. Bármilyen apróság jön közbe, azt véresen komolyan veszik és átvizsgálják. Szerintem ez így van jól. Az űrteleszkóp immár a rakéta tetején. Az egész szerkezetet kigördítik az indítóállomásra, de mi történik a start után? Eddig a múlt, most nézzük a jövőt. A start után cirka 2 perccel először az oldalsó szilárd hajtóanyagú gyorsító rakéták fognak leválni. Ezután az első fokozat egyedül gyorsítja tovább a szerkezetet.
Nagyobb magasságban már nem lesz szükség az áramvonalazó kúpokra sem, amik eddig védték az űrteleszkópot. Az űr vákuumába érve ezek leválnak, hogy tömegüket ne kelljen tovább gyorsítania a rakétának. Amikor az Ariane 5 rakéta első fokozata kifogy az üzemanyagból, leáll, majd leválik. Innentől a második fokozat gyorsítja tovább az űreszközt. A második fokozat többször fog életre kelni, mindig a pálya megfelelő pontjain gyorsítva tovább az űreszközt, ami majd olyan sebességet ér el, mely egyenesen a Nap-Föld rendszer L2-es Lagrange pontjára továbbítja. Innentől nincs visszaút. A második fokozatról leválva a napelemek nyílnak ki először, amik energiával látják el a szerkezetet a hosszú út során. Több korrekcióra is szükség lesz a 1,5 millió kilométeres út alatt. Az első ilyenre körülbelül 14 órával a leválasztás után kerül majd sor. Egy nap sem kell hozzá, hogy az űrtávcső elhagyja a hold pályáját, ekkor nyílik ki a kommunikációs antenna, ami mindvégig a Föld felé fog nézni. 3 nappal az indulás után kezdik meg a napellenző pajzs kinyitását. Az első és hátsó szekció lehajtása mintegy 13 órát fog igénybe venni. Ezután tud a műszeres egység a tükrökkel együtt kiemelkedni az összecsomagolt helyzetéből. Ez is azt a cél szolgálja, hogy a hidegen működő szerkezetet a lehető legtávolabb helyezzék a pajzs melegebb oldalától. Körülbelül 5 nappal az indítás után nyílik ki a teleszkóp stabilizáló szárnya. Igen, egy kihajtható passzív terelőlap, ami megakadályozza, hogy a napszél energiája a hőpajzsba ütközve úgy mozdítsa el az egész szerkezetet, mint egy napvitorlát. Ugyanis a terelőlap pontosan kiszámolt felülete és pozíciója a megfelelő helyen tartja a szerkezet tömegközéppontját. Az utazás 5. napján kezdik meg a napvédő pajzs kinyitását. A folyamathoz 400 csigát, 140 kioldót és 8 motort használnak majd. Ha bármelyik alkatrész csődöt mond, a 10 milliárd dolláros projektnek vége. A teljes kicsomagolás körülbelül 2 napig fog tartani. A 11. napon fogják a másodlagos tükröt a helyére billenteni. A 3 gondosan megtervezett kar fix pozícióban tartja az aranybevonatú létfontosságú tükröt. Még ugyanezen a napon nyitják ki a műszeres egység hátulján található radiátort, ami a műszerek működéséből eredő hőt fogja kisugározni az űrbe, ezzel is védve az eszközöket a túlmelegedéstől. Az elkövetkező pár nap szintén létfontosságú mozzanatokat tartogat. A 2 hátrahajtott tükörszegmenst kell a helyére állítani. Először az egyik 3-as szekció, majd a másik fog a helyére fordulni, ezzel megalkotva a világ legnagyobb felületű főtükrét, amit az emberiség az űrbe juttatott. Az űrteleszkóp folyamatosan hűti a berendezéseit, hogy megérkezve az úti céljához képes legyen elkezdeni a vizsgálatokat. A 29. napon újabb pályakorrekciót hajtanak végre, aminek köszönhetően a végállomást jelentő L2-es pont körül kezdi meg a keringést a távcső. Ezután kezdik meg a műszerek tesztelését, a tükrök szegmenseinek kalibrálását és a teljes rendszer ellenőrzését. A folyamat nem kevesebb, mint 4-5 hónapot fog igénybe venni. Ekkorra a web már készít tesztképeket, de nem tudományos céllal, csupán a műszerek finom hangolásához fogják ezeket használni. Ám nem csodálkoznék, ha már a teszteléskor publikálnának pár képet a közönség számára is, hogy a saját szemünkkel bizonyosodjunk meg róla, hogy az eszköz célba ért és működik. Az indítás után fél évvel pedig kezdődhet a csoda. Olyan távoli galaxisok fényeit vizsgálhatjuk, amik fénye 12-13 milliárd éve úton van felénk. Ezek a legelső galaxisok és azok csillagainak a fényei, amiket a Hubble sosem volt képes vizsgálni. A James Webb űrteleszkóp egy csoda. Összesen 20 nemzet, 258 cége dolgozott azon, hogy ez a szerkezet elkészüljön és a célba érése után üzemelje. Kutatók vagyunk, célunk a tudás elsajátítása. Néhányan jogosan kérdezhetik, hogy mi haszna van tudni, hogy milyenek voltak az első galaxisok. Ilyenkor azt szoktam mondani, hogy 100 évvel ezelőtt sem tudtuk még, hogy mi haszna lesz az emberiségnek abból, hogy kutatjuk az atomok még apróbb összetételét. De ma már teljes iparágak alapjait jelentik az elektronok, a protonok vagy épp a neutronok működésének pontos ismerete. És persze, amikor Luigi Galvani olasz fiziológus megalkotta az első elektromos töltésű telepét, senki nem értette, mi haszna lesz az emberiségnek a gerjesztett szikrákból.
De ma már tudjuk, hogy felfedezésére épül az összes mobilunk, tabletünk, laptopunk, karóráink és lassan a járműveink tápellátása is. Azt gondolom, bármit is találunk odakint, az kincs. Ugyanis, ahogy mondani szoktam, a tudás hatalom, a tudás mindenkié. Úgyhogy hadd mondjam el még egyszer, James Webb űrteleszkóp, jó munkát odafönt! Ha tetszett a videó, iratkozz fel, hívd meg egy kávéra a Patreon oldalán, vagy csatlakozz és legyél te is csatornatag az extra tartalmakért!